Tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt miniszter helyettes úr! Már ahogy szó volt az országgyűlés ülésén, a szombathelyi önkormányzat a szombathelyi házi orvosok javaslatára oltópontokat akart megnyitni város szerte. Tették ezt azért, hogy az oltakozás a lehető legkönnyebben menjen, és a lehető legtöbb embert be lehessen oltani. Az a helyzet, hogy a kormányhivatal és a fideszes apparátus a megyébe ezt kezdetben támogatta is, részt is vettek egy bejáráson, majd ezek után egyszer csak valószínűleg Hende Csaba politikai döntésének a következményeképpen azt a hihetetlenül érett és államférfiói cselekményt alkalmazta a kormányhivatal vezetője Harangozó Bertalan, hogy kikapcsolta a mobilját és nem vette fel a telefont a bejárás előtt a polgár. Mesternek. Mielőtt elmondja, hogy a házi orvosoknak nem erre van szükségük, hanem több oltóanyagra, szeretném emlékeztetni, hogy Müller Cecília az előző operatív törzsi sajtótájékoztatón felszólította a házi orvosokat, hogy kérjenek segítséget az önkormányzatoktól az oltópontok kialakításához. Tehát amennyiben most a Vas népének a különböző cikkeit copy-paste elmondja, szeretném jelezni, hogy Müller Cecília is ellentmondott ezen állításnak. Az a helyzet, hogy ahogy azt korábban már említették, Szekszárd városa, amely egy fideszes polgármesterrel rendelkezik, kinyithatott ilyen oltópontokat, hasonlóképpen engedték, hogy az 5. kerület fideszes polgármestere ugyanezt megtegye. Nagyon helyesen tették, hogyha ezt a település háziorvosai kérték, mégsem engedték annak a városnak, ahol ellenzéki polgármester van. Illetve nagyon jó lenne, ha végre az országgyűlés előtt, mivel a szombathelyi Fidesz a különböző propaganda termékein kívül nem sikerült, hogy megnyilatkozzon abban a kérdésben, hogy nekik mi az álláspontjuk, elmondanák, hogy ki utasította Harangozó Bertalan arra, hogy kikapcsolja a telefonját, és ezzel akadályozza a védekezést. Mielőtt elmondja, hogy oltás ellenes vagyok, szeretném jelezni, hogy egyedül én csatlakoztam a szombathelyi Fidesz azon nyílt leveléhez, hogy minden oltás jobb, mint a betegség. Köszönöm szépen. Köszönöm, képviselő úr, tisztelt országgyűlés, megadom a szót Orbán Balázs államtitkár úrnak, miniszterhelyettesnek. Öné a szó. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt ház, tisztelt képviselő úr, itt többen már örülnek, hogy ön csatlakozott a szombathelyi Fideszhez, de mielőtt ebbe az irányba elindulnék, meg gondolom azért itt előbb-utóbb tiltakozásba ütköznék. Itt hallgatom az önök felszólalásait, és az az érdekes, hogy ugye sorban állnak föl önök képviselők, és mondják el, hogy önök nem oltásellenesek. Igen, ám csak, hogy egy olyan választási listára fognak felkéreckedni a pártjuk nevében, és önök személyesen is, akiknek pedig olyan vezetője van, aki oltásellenes. És ez a probléma, ez a politikai felelősség kérdését veti föl. Tehát ha ön komolyan gondolja, hogy ez nincs jól így, akkor arra szeretném kérni, hogy ez az ön jelenlegi politikai szövetségeseitől határolódjon el. Szombathely esetében, mert ott viszont abszolút egyetértünk, hogy minél több oltást kell beadni. Én azt látom a statisztikákból, hogy Vas megye esetében is, és Szombathely esetében is ez ütemezetten működik. Oltópontokból 6000 van az országban, képesek vagyunk 7000 oltópontot is kialakítani. Ezek között van állami, önkormányzati, házi orvosi, 1000 formáció ismert. Jelen pillanatban Szombathelyen 40 oltópont van, nem oltópontból van a hiány, hanem vakcinából. És hogyha valamire szüksége van a házi orvosi praxisoknak, akkor az adminisztratív segítség. Ezért írt a kormányhivatal vezetője, például Szombathely polgármesterének is, hogy ezt az adminisztratív segítséget biztosítsa. Ő ezt nem tette meg, hanem ebből megpróbált politikai hasznot és politikai vitát generálni. Szerintünk ez nem egy jó hozzáállás. Ugyanúgy, ahogy a többi önkormányzat, kormánypártiak és ellenzékiek együttműködnek a kormányhivatala, ugyanilyen együttműködésre lenne szükség Szombathely esetében is. Ez nem valósul meg azért, mert önök nem értik meg, hogy a segítség az arról szólna, hogy a háziorvosok munkáját támogatni kell. Nem patyonkin újabb dolgokat kellene jelen pillanatban létrehozni, hanem az oltás beadás felgyorsítását segíteni. Ebben kérném az ön hozzájárulását is, ugyanúgy, ahogy ezt tettem, van a képviselő úrtól korábban. Köszönöm szépen. Köszönöm, miniszter helyettes úr.